tu uroučené. Vážení hostia, milé deti, vážený pán primátor, vážená pani zástupkyňa primátora, vážení predstavitelia mestskej samosprávy, vážený pán Bírček, dovolte mi, aby som vás v mene organizátorov podujatia Advent v Štúrove srdečne privítal. Ďakujeme vám, že ste si našli čas a opäť prišli na pešiu zónu, kde o krátku chvíľu budete súčasťou spoločného zapálenia tretej adventnej sviečky. Dnešná tretia adventná nedeľa sa nazýva aj nedeľou radosti. Znamená to, že advent sa kráti a radosť zo slávenia sviatku narodenia Ježiša Krista sa nezadržateľne blíži. Je nám cťou, že naše pozvanie zapáliť tretiu adventnú sviečku prijal pán Mikloš P. Bírče, pedagóg na dôchodku, nositeľ ceny pro urbe mesta Štúrovo, majiteľ pamätnej medaile mostu Márie Valérie, vyznamenaný prekladateľ, spisovateľ, člen Spolku maďarských spisovateľov na Slovensku a Zväzu maďarských spisovateľov v Budapešti. Kedves párkányok, tisztelt vendégek, kedves gyerekek! Tisztelt polgármester úr, tisztelt polgármester asszony, tisztelt önkormányzati képviselő, tisztelt Vércse Miklós úr! Engedjék meg, hogy az Advent Párkány esemény szervezői nevében sok-sok szeretettel köszöntsem önöket. Köszönjük, hogy időt szakítottak és ismét eljöttek ide a sétáló utcára, ahol rövid időn belül részesei lesznek a harmadik adventi gyertya közös meggyújtásának. A mai, harmadik adventi vasárnapot az öröm vasárnapjának is nevezzük. Ez annyit jelent, hogy rövidül az adventi időszak, és már nincs messze az a kiáradó öröm, melyet Jézus Krisztus születésének ünnepe vált ki. Nagy megtiszteltetés számunkra, hogy meghívásunkat a harmadik gyertya meggyújtására elfogadta Vércse Miklós, nyugdíjas pedagógus, Párkányváros proúrbedíjasa, a Mária Valéria híd emlékérem birtokosa, Madács Nívódíjas műfordító, író, aki tagja a Szlovákiai Magyar Írók Társaságának és a Budapesti Magyar Írószövetségnek. Vážený pán Bírče, úctivo vás prosím o zapálenie tretej adventnej sviečky. Tisztelt Vércse úr, tisztelettel felkérem, hogy gyújtsa meg az adventi koszorunk harmadik gyertyáját. Tisztelt jelenlévők, tisztelt hölgyek és urak, tisztelt párkányiak és vendégek, szívből köszöntöm önöket. Köszönöm a város vezetésének, hogy nagy meglepetésemre engem kértek fel eme gyönyörű, adventi koszorú, örömet hozó harmadik gyertyájának meggyújtására. Az előző gyertyagyújtásokon elhangzott bölcs gondolatok bizonyára kellőképpen előkészítettek, felhangoltak bennünket lelkileg a karácsonyvárásra, megváltó eljövetelének ünneplésére. A most meggyújtott harmadik gyertya örömünket, újongásunkat fejezi ki, így várjuk a kis Jézus születését. Kívánom, hogy az öröm fénye ragyogja be mindannyiunk szívét. Szeretetteljes, békés, örömteli, boldog karácsonyi ünnepeket kívánok mindannyiunknak. Vážení prítomní, milé dámy, vážení páni, vážení štúrovčani a hostia, srdečne vás pozdravujem. Ďakujem vedeniu nášho mesta, že na moje veľké prekvapenie ma úctili tým, aby som zapálil tretiu sviečku, sviečku radosti na našom krásnom adventom venci. Na predchádzajúcich dvoch slávnostných ceremóniách sa zapálenia sviečok už odznelo veľa znešených vysvietok, ktorí nás pripravujú aj duševne,
na čakanie narodenie Spasiteľa. Teraz zapálená tretia adventná sviečka vyjadruje našu radosť. Takto čakáme na narodenie malého Ježiška. Želám vám, aby plamen sviečky radosti prežiaril srdcia nás všetkých. Prajem vám všetkým príjemné, radosné, pokojné vianočné sviatky. Thank you.
milí Štúrovčania, vážení hostia, milé deti. Na adventnom venci už horia 3 sviečky, ktoré do nadchádzajúcich dní adventného obdobia prinášajú svetlo. Svetlo, ktoré v tme svieti a tma ho nepohltí. Želáme vám, aby neopakovateľné chvíle dnešného slávnostného zapálenia adventnej sviečky vás sprevádzali až po štedrý deň. V túto nedeľu na javisku so svojím kultúrnym programom vystúpili žiaci a učitelia základnej umeleckej školy Ferenca Liszta a spevácky súbor miestnej organizácie Matice Slovenskej. Zo srdca ďakujeme pedagógom umeleckej školy za zostavenie a prípravu programu a žiakom za reprezentovanie školy. Ďakujeme veľmi pekne miestnej organizácii Matice Slovenskej za ich iniciatívu, zostavenie a prednesenie programu. Naše poďakovanie patrí aj speváckému súboru Cíbar Sáž, ktorý pôsobí pri miestnej organizácii Čemado. V podaní tohto súboru odzneli krásne adventné melódie pri adventnom venci. Chutné medovníčky pre toto podujatie pripravili žiačky súkromnej spojenej školy v Štúrove. Ďakujeme vedeniu školy a pani majsterkám odborného výcviku za ich profesionalitu a priateľskú spoluprácu. Naše poďakovanie patrí aj žiačkam školy, ktoré sa do pečenia a zdobenia medovníkov aktívne zapojili a prispeli tak jedinečnosti podujatia Advent v Štúrove. Dovolte mi, aby som vás touto cestou pozval na slávnostné zapálenie 4. adventnej sviečky, ktoré sa uskutoční v sobotu 23. decembra o 16. hodine. 4. sviečku bude zapaľovať najstaršia občianka mesta, ktorá v deň zapálenia 4. sviečky bude oslavovať aj svoje okrúhle narodeniny. 4. sviečka bude zapálená z betlehemského svetla mieru, odpáleného v bazilike narodenia Pána. Betlehemské svetlo bolo včera prinesené skautmi na Slovensko. V mene organizátora podujatia mesta Štúrovo vám prajem príjemný adventný večer. Kedves párkányok, tisztelt vendégek, kedves gyerekek! Az adventi koszorún már 3 gyertya lángék, melyek fényt visznek és beragyogják az adventi időszak elkövetkezendő napját. Fényt hoznak, mely a sötétségben világít, de a sötétség nem nyeli el. Kívánjuk, hogy a mai ünnepélyes gyertyagyújtás megismételhetetlen pillanatai egészen a Szentestéig kísérjék Önöket. A színpadon a Liszt Ferenc Művészeti Alapiskola növendékei és tanárai, valamint a Matica Slovenská helyi szervezetének énekkara lépett fel. Szívből köszönjük a Művészeti Alapiskola tanárainak a program előkészítését, valamint a növendékeknek, hogy méltóan képviselték az iskolát. Nagyon szépen köszönjük a Matica Slovenská Párkányi szervezetének, hogy betanulták és előadták műsorukat. Köszönetünket fejezzük ki a Csemadok helyi szervezete mellett működő Szivárvány énekkarnak az adventi koszorúnál előadott művekért. A mézes kalácsokat a Párkányi Összefont Magániskola tanulói készítették. Köszönjük az iskola vezetőségének és a szakmai gyakorlatok vezetőinek a szakértelmet és a baráti együttműködést. Köszönet illeti az iskola diákjait, kik aktívan bekapcsolódtak a mézes kalácsok sütésébe és díszítésébe, hozzájárulva ezzel az Advent Párkányban rendezvény egyedibbé tételéhez. Engedjék meg, hogy meghívjam Önöket a 4. adventi gyertya ünnepélyes meggyújtására, melyre szombaton, december 23-án 16 órai kezdettel kerül sor. A 4. adventi gyertyát városunk legidősebb lakosa fogja meggyújtani, aki a gyertyagyújtás napján tölti be születésnapjának kerek évfordulóját. A 4. gyertyát a betlehemi békelágról gyújtjuk meg, mert a tegnapi napon érkezett meg Szlovákiába, és a betlehemi születés templomával lévő örök mécsesből lett meggyújtva. Engedjék meg, hogy a szervező Párkány városa nevében további kellemes adventi estét kívánjak Önöknek.